Sziasztok! Megnézzük, hogy mit mutatnak a lapok a következő 48 órára, mire számíthatunk, mi vár ránk, és megint két csoport van, a citrin és az ametiszt csoport, és kezdjünk is hozzá. Lássuk a citrin, az első csoportot, hogy mit mutatnak a lapok. Az első csoportot választók számára mit mutatnak? Mit mutatnak a lapok az első csoportot választók számára? Mit mutatnak? Kijött rá a szerelem, a gólya, a levél, a csillag és az útkereszteződés. És ez alapján nekem az jön, hogy egy teljesen új ismerettség érkezhet az életedbe, és ez az ismerettség, ugye ez elég mély érzésekkel fog járni, de mivel új, ezért először csak annak nevezem, hogy ismerettség, még nem szerelem, ha most kezdődik, de ez az ismerettség, ez egy kommunikáción keresztül érkezhet, aminek nagyon nagy jelentősége lesz ennek a kommunikációnak. Tehát például lehetséges olyan, hogy elmész egy baráti társaságba, vagy barátokkal mész valahova, és akkor ott beszélgettek, és akkor az egyik ismerősödnek az ismerősével összefutottok, és akkor így ismerkedhetsz meg valakivel. A lényeg az, hogy ez a 2 nap egy ilyen találkozás lehetőségét tartogatja a számodra, amiből elég mély érzelmek is lehetnek későbbiek folyamán. Nagyon kevés esetben lehetséges az, hogy egy már meglévő kapcsolat megújulhat. Én sokkal inkább azt gondolom, hogy ez egy teljesen új ember, egyén lesz. És ez nagyon jó hatással lesz rád. Lehetséges, hogy most éppen túl vagy egy szakításon, vagy már nem is most ez az esemény, hanem egy régi, és vagy az is lehetséges, hogy azon dilemmázol, hogy szakítsál-e valakivel, vagy nem, mert hogy egy számodra méltánytalan szituációban vagy benne, és ez az új ismerettség, ez az új induló kapcsolat, ez számodra valahogy megkönnyíti majd a döntést, pontosan ezáltal, hogy felismered, hogy mennyivel másabb érzés ezzel az új egyénnel beszélgetni, ezzel az új valakivel kommunikálni, mint mondjuk az előző kapcsolatban, vagy a jelenlegi helyzetedben, tehát valamiféle felszabadulást, érzést érzek ebből, és ez azt mondja, hogy megkönnyíti számodra, egyfajta gyógyulási energiát hoz be számodra, és lehetséges, hogy ezt a döntést, ezt már régóta halogatod, de ebben is nagyon nagy segítséget fog ez jelenteni a számodra. De megkérdezem, hogy milyen információt kapunk még itt a gólyából először. A gólyát kérdezem meg, milyen információt kapunk erről. Kijött rá a férfi főszemély és a kutya, hát amiről beszéltem. Tehát megismerkedhetsz, ha te nő vagy, akkor egy férfival, ha férfi vagy, akkor egy nővel, egy olyan új személlyel, aki elég sokáig aztán az életed része lesz, aki kitartóan ott fog lenni, és hát, mint ahogy mondtam eddig is, egy nagyon kellemes kommunikációval indul, és későbbiekben is nagy esélye van, hogy ez a kellemes kommunikáció ez megmarad, és tovább fejlődik mély érzelmekké. És megkérdezem még, hogy mit jelent itt ez a levél információként,
milyen pluszot, információt kapunk hozzá a levélhez. Kijött rá a női főszemély és a hegy. Ami azt jelenti, hogy egyes esetekben, ha te nő vagy, akkor téged a férfi vagy, akkor is téged jelenthet. Először úgy látjátok, hogy ez nem fog működni, hogy ez akadályba fog ütközni. Az is lehetséges, hogy első alkalommal nem is érzitek azt, hogy ebből lehetne valami. Jó, igaz, hogy jó a beszélgetés, de meg sem fordul a fejetekben, hogy ez egy hosszú távú beszélgetés lehetne, vagy egy hosszú távú kapcsolat is kijöhetne ebből. A lényeg az, hogy elsőre nem látszik ebből semmi komoly, de azért, ha már megnézitek ezt a kirakást, akkor valószínűleg ez belőle a mondandó számotokra, hogy legyetek résen, mert minden egyes beszélgetés, ami egy új ismerettséghez társul, az egy mély érzelmi kapcsolódásnak a lehetőségét hordozza magában, de ehhez persze 2 ember kell legalább. És akkor megkérdezem még itt az útkereszteződésre, hogy arra kapunk-e valamilyen plusz információt útkereszteződésről. Útkereszteződés. Kijött rá ugye a lóhere és a koporsó. Melyiket válasszam, a lóherét vagy a koporsót? Szerencsét akarok, vagy befejezni a dolgaimat? Ez például egy ilyen döntési helyzet. Például egy ilyen döntési helyzet lehetséges, hogy az anyagi síkot válasszam, vagy fejezzem be azt az érzelmi gyászt, amiben éppen vagyok. És talán ebből a beszélgetésből talán erre is választ kaphatsz a közeljövőben. Hát, minden esetre nagyon szép lapok, nagyon remélem, hogy sokatokkal megtörténik ez a csoda, és valóban elhozza azt a gyógyító energiát, amire most szükségetek van, még akkor is, hogyha mondjuk mégsem lesz belőle egy hosszú távú kapcsolat, mert mondjuk nem érzel rá mégsem affinitást, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, lájkolsz, köszönöm, ha megosztod ezt a videót, ha feliratkozol, ha megírod azt, hogy mi a véleményed, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok! De szép volt ez. Na, akkor lássuk akkor a második csoportnak. Milyen üzenet érkezik a következő 48 órára vonatkozólag. Milyen üzenet érkezik a következő 2 napra a második csoport számára. Milyen üzenet érkezik a második csoportnak. A második csoport számára kijött először is az ördög, aztán kijött a kelyhek 4-es, aztán kijött a főpapnő, a remete és az uralkodó. És bár az ördöggel indul, de uralkodóval fejeződik be, és középen maga az intelligencia, az intuíció, az érzések, a mély tudattalannak a felszínre hozása áll, tehát nagyon szép így összességében, és a remetével ugye a bölcsesség is megjelenik. Én nagyon szépnek érzem ezt a következő 48 órát, és nagyon nagy jelentőségűnek, mert ha megnézzük, 5 lapból 4 nagy arkánum. Egyedül a kelyhek 4-es az, amelyik ott van, de az az ördög után van, és tulajdonképpen nekem ez mint egy kicsinyítőképző
úgy érzem itt ezt a Kejhek 4-es, tehát, hogy az ördög az egy valami olyan ragaszkodást, olyan kötődést, megszállottságot jelent, most úgy érzem, ami nem egészséges, viszont a Kejhek 4-es meg azt mondja, hogy azért ez a megszállottsággal mi nagyon is jól tudunk bánni, nagyon is helyén tudjuk kezelni, mert valahogy mélyen a tudatalattinkban tisztában vagyunk azzal, hogy ez milyen mélyen megszáll, vagy tehát mennyire rabságban tud bennünket tartani ez a dolog, amit itt az ördög jelent. Ez lehet egy személyhez való ragaszkodásunk, egy helyzethez való ragaszkodásunk, ez jelenthet egy munkához való ragaszkodást, ez jelenthet anyagiakhoz való ragaszkodást, jelenthet olyan családi kapcsolatokat, amelyikről tudjuk, hogy az nem jó nekünk, de azzal a címszóval, hát, hogy mégis családtag, meg hogy mégis a család, ezért ragaszkodunk hozzá. De itt azt mondják a lapok, hogy talán ezzel a Kejhek 4-essel és a főpapnővel, akinek megvan hozzá a bölcsessége, hogy ezt nagyobb szemszögből nézze és nagyobb rálátással lássa, így lehetőség érkezik arra, hogy ezeken a megszállottságig meglévő berögződéseinken, ragaszkodásunkon tudjunk változtatni, mert itt a Remete is, aki viszont azt mondja, hogy elképzelhető, hogy ez már egy régóta meglévő állapot, és nagyon régóta gondolkodol rajta, nagyon sokat dilemmáztál, és nagyon magadban néztél, hogy számodra mit jelentene ennek az ördögnek az elengedése, és a megoldást az uralkodó adná. Az uralkodó az, aki képes felülemelkedni az érzéseken, a gondolatokon, az egyéni szoc problémán, és ő a nagy egészet tekintve hozza meg azokat a döntéseket, amelyek őt és a környezetét leginkább szolgálják, vagy az alattvalóit, ugye, hogy így uralkodóra gondolunk. Szóval, hogy ő az egészre képes tekintettel lenni, és ennek megfelelően hozza meg a döntéseit, úgy, hogy közben ő maga uralkodik. Tehát, hogy ő nem úgy hozza meg a döntéseit, hogy aztán ő megalázkodik, és ő lesz a cseléd. Nem, ő az uralkodó. Előtte is, és utána is. Tehát ő marad az uralkodó, olyan döntést fog hozni, hogy ezen ne kételkedjen senki sem. De megkérdezem, hogy kaphatunk-e plusz információt mondjuk az ördögről, hogy mire vonatkozik itt ez a megszállottság. Ördögre információt kérnék szépen. Kijött rá a kardok 8-as és az akasztott ember. Ahogy mondtam, már egy ideje ebben az állapotban vagy. Már egy ideje nem akarsz tudomást venni arról, hogy valójában mi ez a helyzet, amihez te ennyire ragaszkodsz, amiben te vagy. Ez lehetséges például egy olyan függőség, hogy alkohol, lehetséges olyan függőség, hogy el sem tudod képzelni az életed valaki, tehát egy személy nélkül, vagy el sem tudod képzelni az életed úgy, hogy te egyedül legyél, hogy te képes lennél megállni egyedül a lábadon. Tehát ilyen kisítőséghez társuló függőségről beszélek. A narcisztikusokkal kapcsolatosan mondják azt, hogy ugye kódependens személy, az pontosan ugyanezt jelenti, hogy társfüggő, angolul. Tehát inkább ezt érzem itt sok esetben, hogy egy olyan függőséget
őrizgettek magatokban már jó ideje, ami annak az eredménye, hogy nem akartok valamit látni. Hogy szándékosan eltakarjátok magatok elől az igazságnak egy pici szeletét. És ezért utasítjátok el, valahány lehetőség érkezett, vagy utasítottátok el, valahány lehetőség érkezik az életetekben, hogy megoldjátok ezt a függőséget. Például mondjuk van egy kapcsolatotok, és azért, hogy tisztában vagytok vele, hogy az a kapcsolat másik tagja, az hogyan bánik veletek, hogy időnként nem megfelelő számotokra, de mégis azt gondoljátok, hogy jó ez a kapcsolat. Ugyanakkor meg valahogy mélyen nagyon is tudjátok, hogy nem, ez nem jó, nem, ez nem egészséges. És akkor azt mondják nekem most ezek a lapok a főpapnővel leginkább ott középen, hogy a főpapnő bölcsessége valahogy most érvényre tud jutni azzal, hogy valahonnan erőt kaptok ahhoz, hogy azt mondjátok, hogy tudom, hogy ez nem egészséges számomra, és tudom, hogy ez hosszú távon nem szolgálja az én érdekemet. És ezért meghozom az én döntésemet az uralkodó módjára. Tehát, hogy úgy hozom meg a döntésemet, hogy az nekem, mint uralkodónak biztosítja azt, hogy én maradok a saját életemben az uralkodó, a döntéshozó, és nem adom át ezt másnak. És a főpapnőre kérek még információt, hát ha megtudjuk, hogy ez hogyan. A botok 5-ös és a botok 2-es. Igen. Ezek azt mondják, hogy már egy ideje azért ezen dúl bennetek a belső harc, belső küzdelem, hogy most legyen vagy ne legyen, de még mindig ugye a botok 2-es az akasztott emberre hajaz, hogy de azért várok még, mert majd ha így lesz, akkor abból biztosan jobban tudom, ha úgy lesz, akkor biztosan jobban tudom. És a remetére kérnék még, mert hát ha megtudunk valamit, hogy hogyan érkezik ez el. Kardok 4-es, érmék 4-es, 2 4-es lap, 3 4-es lap van már kint. A kardok 4-es ugye a gyógyulást, az érmék 4-es a ragaszkodást. A gyógyulás ugyanúgy egy parkolópálya, mint ahogy a botok 2-es és az akasztott ember, tehát itt azt erősítik meg az információkkal, hogy ez már egy régóta meglévő ragaszkodó állapot, már olyan mértékű ragaszkodás, hogy szinte ördögi, amiből nektek lehetőség lesz kilépni, és még az uralkodóra is kérek, hát ha megtudjuk azt, hogy hogyan lesz lehetőségünk kilépni ebből a megakadt, ragaszkodó, fájdalmas állapotból. Kardok 2-es és kelyhek 7-es. Hát döntést kell hozni. Tehát a kardok 2-es ugye a döntésképtelenség, a kelyhek 7-es pedig sokféle lehetőséget, sokféle megoldási lehetőséget kínál, de itt azt mondják, hogy valószínűleg tudjuk mi igazából azt, hogy mi az, ami döntenünk kell. És igazából nem az a lényeg itt, hogy megtudjuk, hogy mit döntsünk, mert hogy nem fogják megmondani, egyáltalán nem fogják megmondani, hanem ránk bízzák. Egyrészt azért, mert valószínűleg sokan nézzük meg, vagy nézitek meg ezt a videót, és sokan vagyunk itt, akik ezt így érintettek, és nem mondják meg, hogy kinek hogyan fog ezt megvalósulni, viszont azt mondják, hogy mindenünk megvan hozzá, megvan minden szükséges információnk, megvan az erőnk, a bölcsességünk, az intuíciónk, a lelki tényezők, az érzelmi tényezők, tehát minden megvan ahhoz, hogy meghozzuk végre ezt a döntést, és gyanítom, hogy ebben a 2 napban a szükséges energiákat is megkapjuk. Na és akkor ez lehet ennek a 2 napnak a
a legnagyobb támogatója, hogy megjön hozzá az erőnk, hogy ezt megoldjuk, ezt a régóta fennálló problémánkat. És most ez jutott eszembe, hogy ugye nem véletlenül mondtam a kódependenciát, a társfüggőséget, a narcisztust, amit én ritkán szoktam előhozni, de valamiért ez mégis most előjött, hogy aki ilyen helyzetben van, és aki ilyen valamennyire hallott már erről azt, hogy mit jelent ez, hogy narcisztikus kapcsolatban él, és nem tudja, hogy hogyan szabadulhatna, most azoknak is felhívnám a figyelmét, hogy a lapok szerint javaslat az, hogy kezdjetek ezzel igazán mélyen foglalkozni. És nagyon hosszú évek után tudtam ettől valóban én megszabadulni, és ezt a tapasztalatomat át tudom adni bárkinek, akit ez érdekel, akit ez érint, és aki ilyen támogatásra vágyik. Rengeteg mindent tanulmányoztam ebben a téren, úgyhogy a tapasztalatomat tudom átadni, és minden támogatást, ami csak telik tőlem téren, mert ez a leginkább erőt próbáló feladat az életben szerintem, amikor egy ilyen helyzetbe belekerül valaki, és komolyba, tehát nem a felszínesbe. De örülök, hogy itt voltál, és meghallgattad, és köszönöm azt is, hogy lájkolsz, feliratkozol, esetleg megosztod ezt a videót, vagy megosztod a véleményedet, vagy megkeresel, hogy hogyan és mind lehet, hogy mit tudunk tenni ez ügyben. Nagyon szívesen segítek mindenkinek minden ilyen lelki dologban, amit módon van. Ha én nem tudok, akkor pedig megmondom, hogy merre tudom, vagy merre kell keresni az utat. Úgyhogy minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!